Nagyon-nagyon sok szeretettel köszöntöm azokat, akik itt a YouTube oldalán rám találtak. Lunczer Judit asztrológus vagyok, nagyon sokan ismernek, akik még nem, azoknak pedig azt hiszem tudok egy-két érdekességet mondani. Természetesen azoknak csak, akik az ezotériához vonzódnak, akiket ez a témakör érdekel, és nagyon-nagyon sokan vannak már. Ezt én olyan tapasztalatból mondom, hogy 15 éve foglalkozom asztrológiával, ebből 10 éve különböző médiákban, rádiókban hallhattak, televíziócsatornákon láthattak, mint Kispest TV, RTL Klub, Viva TV, Hálózat TV, Zenit Televízió éveken keresztül, és most második éve pedig a Digi Televíziónak vagyok az asztrológusa, szerkesztő műsorvezetője, ahol minden páratlan kedden 21 és 22 óra között láthatják élő adásomat, mint interneten keresztül, mint pedig most már majd 16-17 kerületben fogható televízión keresztül, és bizony nagyon sok embernek tudok segítséget adni, 99%-os pozitív visszajelzések, és én azt hiszem, hogy nagyon-nagyon jó, hogyha valaki másokon tud segíteni azzal, ami részben adottsága, részben fejleszti magát, és nagyon-nagyon sokat tanult. Azzal, ha én segítek, azzal saját magamat is képzem, mind emberileg, mind szakmailag. Azok, akik szeretnének horoszkópot, és betelefonálnak az adásba, azok szinte ingyen egy kérdésükre megkapják a választ, azok viszont, akik nem akarják a nyilvánosságot, és nagyon sokan vannak ilyenek, azok bizony másfél-két és fél órás részletes elemzést kérhetnek, akár személyes találkozás, vagy pedig, ha nem budapestiek, nagyon sokan vannak már külföldön, vagy Magyarország különböző területéről, akik engem fölkeresnek. Nem baj, ha nem tudnak eljönni, akár telefonon, interneten, Skype, Messenger, rengeteg olyan eszköz van már, ahol kontaktusban lehetünk, és ugyanolyan bizalmasan megbeszélhetjük azokat a problémákat, vagy éppen örömöket, amelynek továbbiakban a sorsáról szeretnének jó döntést hozni. Legyen ez gyermeknevelés, ingatlan eladás, bármilyen anyagi dolog, párkapcsolat, egészség, és mivel 12 ház van egy asztrológiában, ez 12 életterület, nagyon-nagyon sok rejtély és megoldatlan kérdést lehet ebből azért úgy, ahogy a bolygók megmutatják előre is, és ahogy mondtam, nagyon nagy pontossággal, ha jó szakemberhez fordulnak, azt, hogy mit és hogyan készüljenek föl. Nagyon sokan eljutottak oda is, hogy nem csak hallgatni, hanem elsajátítani is szeretnék ezt a tudományt. Nekem egy olyan asztrológiai iskolám van, ahol folyamatosan indulnak igény szerint a tanfolyamok, akár átfedésben is. Nem kell kimozdulni otthonról, nem kell Budapesten élnie, ez is az interneten keresztül. Egy nagyon érdekes és nagyon tanulságos módszerrel elsajátíthatják mindazt, amit én tudok. Mert ezt nagyon szívesen megosztom önökkel. Igaz, hogy tanulniuk és akarniuk maguknak kell, mint ahogy az asztrológiában minden a saját akarat és a saját döntés. Azok, akik viszont szeretnék meglepni hozzátartozójukat, szerelmüket, gyermeküket, anyósukat, nagyon-nagyon sok lehetőség van, azoknak van arra módjuk, hogy megkeresnek engem a www.luncerjudit.hu weboldalamon, vagy a nevem Lunczer Judit, bárhova beütik az interneten a böngészőbe, meg fognak találni, vagy pedig a 0630 203 05 35-ös mobil számomon napközben 11 és 19 óra között szívesen adok felvilágosítást, időpontot, küldök adatlapot, árlistát, abszolút nem titkosak az áraim, és nyugodtan, aki rendelni szeretne ajándékba, annak fel tudom azt ajánlani, ami harmadik éve nagyon-nagyon
segítő és sláger, az az, hogy én egy stúdióban felmondom a kért személynek a horoszkópját, megszerkesztve alá zenével, és egy olyan kész életutat nyújtok át CD-n, amellyel egy életen át az illető óriási segítséget kap, és el tud igazodni az élet kisebb-nagyobb útvesztőjében. Én kérem, nézzenek a digitelevízióban, győződjenek meg arról, hogy a szaktudásom önöknek is megfelele, és keressenek. Az elérhetőségeimet pedig a weboldalamon megtalálják. www.luncerjudit.hu. Szeretnék önökkel mihamarabb találkozni.